A kánikulában gyorsan megtelnek a strandok, a késő délelőtti órákban sokszor már nehéz szabad helyet találni, ahova letelepedhetnek a fürdőzők. A kiválasztott helyeket van, hogy egy visszahajtott törölköző jelzi, amelyek a strandolók ruháit, táskáit fedik. Az értékek így védtelenek, mégis sokan bíznak meg a többi látogatóban. Én teljesen biztonságosnak érzem, és teljesen megbízhatónak tőle. Tehát ez az értékmegőrzés számomra még így nem merült fel. Még annak ellenére is, hogy néha tényleg egymásba járunk, meg olyan sűrű és annyira telített a strand, hogy lehet, hogy ez megkívánná ezt a fajta módszert is. A legtöbb fürdőhelyen lehet értékmegőrzőt bérelni. Ez azok körében is népszerű, akik nem nagy társasággal érkeznek, hogy könnyebben vigyázzanak egymás holmiára. A Vonyarcvashegyi strandon tavaly óta üzemel már a karszalaggal nyitható modern értékmegőrző szekrény. A vendégeink körében nagy népszerűségnek örvend az úgynevezett cuccmegőrző, ami két helyen is található a strandokon. Azon kívül szekrényeket bérelhetnek, amit zárt szekrényeket, amibe el tudják helyezni az értékeiket a vendégeink. A rendőrség minden évben felhívja a figyelmet, hogy a strandtörölköző nem szép. Az alkalmi tolvajoknak kiváló lehetőséget nyújtanak ezek a kupacok, hiszen észrevétlenül emelhetik el a holminkat. Az egyenruhások azt javasolják, inkább használjuk az értékmegőrzőket a biztonság érdekében. Hasznos tanács az is, hogy ne vigyünk magunkkal nagyobb összeget érő tárgyakat a strandra. Legjobb dolog a megelőzés. Tehát, hogyha autóval érkezünk a strandra, akkor próbáljuk meg az utastérben nem hagyni értékeket, táskákat. Ezt tegyük el a csomagtartóba, hogy ne legyen látható senki számára, hogy az autóban érték maradt esetleg. Azzal is tudunk még segíteni, hogyha többen érkezünk a strandra, akkor felváltva őrizzük az értékeinket, tehát ne hagyjuk őrizetlenül a magunkkal hozott értéket, és esetleg még azzal is meg tudjuk könnyíteni az életünket, hogyha nem túl feltűnő és nem drága dolgokat hozunk a strandra. A rendőrök tapasztalata az, hogy a tolvajok nem minden esetben figyelik, hogy milyen tárgyakat emelnek el. Eltűnhetnek strandpapucsok, napszemüvegek és a ruháink is a pénztárcák, autókulcsok és elektronikai eszközök mellett.